Tisztább és jobb minőségű szennyvíz hagyja el a 35 éve Gödöllő alvégi részén épült szennyvíztisztító telepet, annak köszönhetően, hogy 2015. augusztus 31-én átadták a korszerű, új technológiával működő létesítményt. Az ünnepélyes projektátadó rendezvényen dr. Gémesi György Gödöllőváros polgármestere elmondta, az 1 milliárd 253 millió forintos pályázati támogatással, illetve a Gödöllőváros önkormányzata által saját forrásból biztosított, közel 108 millió forintos önrésszel megvalósult fejlesztés komoly változást jelent a település életében. Polgármesterségem elejétől fogva folyamatosan jelezték a mögöttes lévő vízbázis használói horgászok, haltenyésztők, hogy koszos a víz, hogy problémát jelent, hogy a vízszabályozás nincs jól megoldva, és megy bele a szennyvíz. Most egy olyan adatot nyilván a megállapodásnak megfelelően és a terveknek megfelelően olyan méreteket, olyan mértékeket tud produkálni a kimenő szennyvíz, ami ezt az állapotot nagy mértékben javítja. A kivitelező cég az Áhíd ZRT ügyvezető igazgatója dr. Csohány András kiemelte. A beruházás eredményeként olyan közműrendszer áll a város lakóinak rendelkezésére, amely teljes mértékben megfelel a jelenlegi jogszabályoknak és környezetvédelmi előírásoknak, így európai viszonylatban is a legkorszerűbb technológiával működik. Általában az a probléma, hogy kapacitásokat kell bővíteni egy szennyvíztelepen, jelen esetben viszont a meglévő technológia felújításával és a új technológiai ág megépítésével kellett környezetvédelmi szempontból megfelelővé tenni a kimenő vizeket. Mindezt úgy, hogy végig a felújítás során figyelemmel kellett lenni arra, hogy ne szennyezzük a környezetet, tehát a kifolyó víznek az értékei azok megfeleljenek az előírásoknak, és hát örömmel mondhatom, hogy sikerrel megfeleltünk ennek a feladatnak. A gödöllői szennyvíztisztító telepet már évtizedek óta a Dunamenti Regionális Vízmű ZRT üzemelteti. Balogh Zsolt, a DMRV ZRT műszaki igazgatója elmondta, Gödöllő a maga 35 ezres lakosságával az egyik legnagyobb város a társaság üzemeltetési területén, ahol a fejlődés sokkal intenzívebb ütemben zajlott, mint az ország többi részén. Ezért is volt itt különösen fontos a szennyvíztisztító telep korszerűsítése. A kapacitása megfelelő tartalékokkal rendelkezik a jövőbeni elképzelt fejlesztésekhez is, és mindenben meg fog felelni a határi azoknak az előírásoknak, amiknek meg kell. Tehát itt a 7500 köbméter per napos kapacitás az a 6200 köbméter per napos terheléshez képest megfelelő garancia arra, hogy a jövőben ezt megfelelően tudjuk üzemeltetni. Gödöllőváros önkormányzata 2011 őszén írta alá azt a támogatói szerződést, melynek köszönhetően megvalósult a szennyvíztisztító telep korszerűsítése. Dr. Gémesi György polgármester kiemelte, a teljes projektnek az infrastruktúrális fejlesztésen túl célja Gödöllőváros környezetének védelme, szebbé tétele is. Gondolkozhatunk nyilván azon, hogy a mögöttes vízbázis, a mögötte lévő tórendszer rekultiváció, revitalizáció hogyan történhet majd meg. Bízunk abban, hogy lesz ott is olyan pályázati forrás, amivel azt el tudjuk érni, hogy Gödöllő egyik legszebb, talán a legszebb természeti környezete olyanná válhat, ami szívesen látogatható, sokak számára is köré tudunk építeni egy olyan természetturizmust, kulturális oktatási turizmust, ami feldobja a város ez irányú arculatának tényezőit és részeit is. Az átadó rendezvény az ünnepélyes szalagátvágással zárult.